Üdvillő módon mindenkinek! A Fairwheel Kft. Megkeresett, hogy lenne kedved kipróbálni egy Victron invertert. Természetesen, hát ilyen még nem volt. Hát főleg, meg amúgy is egy különlegesség, úgymond a Blue Power, hát természetesen meg is érkezett a csomag, 2 csomag is érkezett egyébként. Hát bele kellene lesni, hogy mit kaptam konkrétan. Ho. Na, ez nem semmi, jövök közelebb, várjatok. Egy Victron sapka. Nagyon köszönöm szépen, nagyon tetszik. Victronos póló. Elles azt mondja. Na, mindjárt kipróbáljuk, hogy egyáltalán rám jön-e. Némi kis tallú. És természetesen egy Victronos kis füzetecske. Jegyzett tömböcske, füzetecske, naptárral ellátva mindennel cakli-pakli. Ó, de menő. Nagyon jó. Eredeti, és természetesen eredeti Victronos tollal. Nagyon szépen köszönöm. Kérlek szépen, a kollégák nagyon-nagyon jól eltanálták a méretet. Hoppáré, nézzed csak! A Microsilver Victronos lett. Hát hogy lehet ez? Sapkát azt most nem vesszük fel, ami később majd lesz ennek még funkciója. Jelen pillanatban elég meleg van ahhoz, hogy sapka nélkül is el legyünk. Nagyon szépen köszönöm egyébként ezeket az ajándékokat. Nézzük akkor a... Ó, még itt is ajándék van, várjatok, hát még itt is ajándék van. Hát... Jött egy fali naptár is. Azt a betyár, 50 éves lett a Victron. Csomagon belül kapjuk a kis lemezfület. Gondolom, hogy erre kell az invertert felakasztani. Ugye a manuál, egy másik kis valami kis brosúra, csavarok, és egy valami temperature szenzor. És természetesen maga az inverter. Így néz ki a kis inverterünk. Egyébként a konkrét típusa a Multi RS Solar 48 volt, 6000 volt amperes. Dupla MPPT-s, maximum 100 amperrel tud tölteni, és ugye 450 volt lehet a maximum napelem oldali feszültség. Jobb oldalon kapunk egy kis kapcsolási rajzot, tehát láthatjuk, hogy ott van a akkubemenet, PV1, PV2, AC-in, és az AC-in az ugye át van hidalva az AC Out 2-esre, és van nekünk egy leválasztott AC Outunk, tehát ő lesz a szünetmentes, ez pedig len ugyanaz a kimenet úgymond, mint a bemenet, tehát a kettő az össze van kötve. Érdekes gondolatmenettel van, én még nem láttam ilyet, de ami késik nem múlik. Itt vannak ugye a AC bemenet kimenetek, MC4 csatlakozókat kaptunk napelem oldalra, napelem oldali kapcsolónk is van, batéria bemenet, kibekapcsoló gomb, bal oldalán nincs semmi, tetején nincs semmi, egy szem kijelző úgymond itt középen, ezen az oldalt meg ott csak sorozatszám, stb. Kicsavartam itt a csavarokat, és akkor nézzük meg, hogy miből élünk. Tehát amint az látható, itt vannak a akkusaruk. Jó, egy 8-as savarral lehet hozzá csatlakozni, tehát itt azért lehet beküldeni az ampereket. Ugye itt van néhány darab csatlakozásra lehetőségünk, úgy mint ilyen Cerbó és társai. Gyakorlatilag nekem most ilyen nem áll rendelkezésre, úgyhogy én csak úgy magába fogom a készüléket így egy kicsit megvizsgálni. Napelem oldalon kaptunk rendes szűrést, amint az látható. Vannak biztosítékaink is, és ugye fordítókorlátás ellen is védett a napelem oldal. Ezen az oldalon kaptuk a AC Out 1-eset, tehát ő a szünetmentes kimenetünk. Középen van az AC Out 2-es, ő csak akkor lesz aktív, amikor van bemenet is, úgyis ez a kettő ez párhuzamosan össze van kötve. És ami nagyon szembetűnő már most rögtön, hogy nézd meg a bithez képest,
mennyire vastag az a vezeték. Tehát ez csak egy 6 kVA-es, vagy 6000 voltamperes, ahogy tetszik, inverter, és vastagabb vezeték jön itt ki, mint sokszor némelyik 10 kW-os változatba. A csokik nagysága is mutatja azt, hogy valóban terhelésre tervezték a dolgot, tehát azért ez látszik, hogy adtak arra a dologra, hogy itt majd azért jönnek-mennek majd az áramok. 2 kis ventilátorunk van, a készüléknek jó tulajdonság egyébként, hogy nagyon csendes, nagyon kicsi az üres járati áramfelvétele, tehát a teljesítményfelvétel nagyon kicsi, és nagyon jó hatásfokkal tud dolgozni. Na persze ezt majd jól meg fogjuk nézni. Fölkerült az inverter a falra, természetesen a bekötések is megtörténtek, a csatlakozók nagyon jól hozzáférhetőek egyébként, AC oldali csatlakozó is nagyon-nagyon jól hozzáférhető. Tetszik egyébként maga a megoldása, hogy ki van tanálva, és hogy megfelelő vezetéket bele lehet tenni minden probléma nélkül. 3x4-essel jöttem ki egyébként, sokkal nagyobbat is bele lehetett volna tenni minden gond nélkül. Mikor szereltem felfele, akkor lettem figyelmes arra, hogy ugye azt már tudtuk, hogy a ventilátor az itt megtalálható, viszont hogy a hátulján, nem tudom, hogy így mennyire fog vajon látszani, itt végig egy nagy szellőző van, tehát alapvetően, ahogy jut be a hideg levegő, és a meleg száll fel, nagyon-nagyon jól át tudja szellőztetni a készüléket, nem pedig len 2 ilyen kis pici kis szűrőcsként kell neki beszívni úgymond a levegőt, és akkor ott ráadásul ki van tömve szivacsal. Semmi szivacs nincs, és mégis állítólag nagyon csendbe fog működni. Hát azt majd még meglátjuk, csak egyelőre ezek észrevételek. Nézzük akkor az első indítást. Felkapcsolom a kondenzátor előtöltő kis biztosítékomat. És azt látom, hogy nem tud feltöltődni, mivel bekapcsolt állapotban van az inverter. Na majd most lesz a jó. Fel is töltődött, felkapcsolom hozzá a biztosítékomat is, és akkor nézzük meg az első indítást, hogy mit fog itt nekünk mutatni a készülék. Azt állítja, hogy 16 wattot használ az akuból, 230 volt már rendelkezésre áll, és 2-3 watt per pillanatta dolog. Valóban ott van a 230 volt, ezt vissza tudom igazolni. Miket kapunk itt még? Today 0 kWh, Total 0 kWh. Ugye ott van a kis Bluetooth ikon, ott van a kis színusz hullám, AC input 0, AC relay open. Tehát mielőtt elkezdenénk használni a készüléket, be kellene konfigurálni, de mivel egy szem gomb sem áll rendelkezésre, éppen ezért telepítünk egy Victron Connect alkalmazást. Rányomok a telepítésre, megnyitjuk, és akkor rányomok az inverterre, és ugye hozzá akarok csatlakozni. Itt emlékeim szerint kéne, hogy kérjen tőlünk egy kódot. PIN kódot kell megadni, amit külön megkapunk a csomagolásban. És hogyha megadtuk a jó kódot, onnantól kezdve már látjuk is, hogy mi történik itt. Tehát jelen pillanatban hálózatnál mutat nekünk egy ilyen -2, -3 wattot, ezt nem tudom mire vélni még így. -0,3 amper mindösszesen, ugye MPPT oldal az 0 watt per pillanat, és a hálózat bemenő is 0 watt, mert ugye az meg nincs konkrétan. Na de akkor itt van egy felkiáltó jelünk, azt mondja update available. Hát akkor update-eljük már egyet akkor. Hát ha egyszer ezt kéri, akkor adjuk meg neki a lehetőséget. Firmware updated to 1.23-ra. Azt mondjuk neki, hogy continue. Na akkor lépjünk vissza be. Ugye immáron már nem kell még egyszer megadjuk a PIN kódot, mivel már egyszer már megadtuk. Itt van a főképernyőnk. Van egy státusz, ahol szintén mindenféle adatot le tudunk olvasni. Van ugye egy historink,
és egy trend. Első és fő dolgunk az, hogy menjünk be a beállításokba. Na itt most többféle beállítás van. Ez egy kicsit eltérő a megszokottól, nekem is nagyon-nagyon furcsa egyébként, de hát a könyvet ezért végigbogaráztam már kétszer is, hogy lássam, hogy egyáltalán mit fogok itt látni benne. Szóval menjünk sorba. Itt a General, itt a Mode On, gyakorlatilag az onra rákattintunk. Itt ugye ki tudunk térni a bekapcsológomnak a beállításaira, konkrétan most az on-on van, tehát a kibekapcsoló gombbal tudjuk bekapcsolni a készüléket, de ezt akár ki is kapcsolhatnánk. Lehet egy olyan választást is, hogy inverter only, csak inverter legyen, abban az esetben, hogy akkor a bemenettel nem foglalkozik. Lehet olyan, hogy charger only, akkor csak töltőként fog működni a készülék, és lehet egy olyan, hogy pass-through, azaz bypass üzemmódba kerül a készülék. Na, ezt így nem bántjuk, nekünk így megfelel. Kimenő frekvencia 50 Hz, ez nekünk teljesen megfelel. AC input type, itt tudnánk választani alapvetően, hogy ugye normál hálózattal állunk szembe, generátorral, stb. Hát ezt megint nem bántjuk, normál hálózatnak lesz gyakorlatilag. Energy meter supportunk per pillanat nincs, ugye 50 amperben van limitálva az áram, az nekünk teljesen elegendő. Menjünk tovább a gridbe. A grid menüpontban ugye meg tudjuk adni azt, hogy hány voltnál kapcsolódjon le a hálózatról, hány voltnál kapcsolódjon vissza, és természetesen magas feszültség irányába is ugyanúgy meg lehet adni, hogy hol válassza le magát, és hol csatlakozzon vissza a hálózatra. Természetesen egy UPS funkciónk is, ez is maradhat így nyugodtan szerintem, legalábbis én beállításaim szerint. Batteri, ez már egy érdekesebb dolog, itt meg kell adjuk a akunknak a kapacitását. Jelen esetben nekem ez 300 Ah, úgyhogy ezt meg is adom neki. Maximum töltőáram 100 ampere, az teljesen oké, azért leokézzük, tehát innentől kezdve ki is zöldült a pipa, hogy vette a parancsunkat. Maximum discharge current, nekünk ilyen problémánk nincs, nyugodtan 130 ampere is meríthetnénk az akut, de egyébként lehetne beállítani különböző értékeket, például ha kisebb akuja van az embernek, és azt mondja, hogy ne nyúzzuk csak maximum 70 amperrel, akkor beállíthatjuk a készüléknek, hogy ne akarja több elmeríteni. Battery preset, itt ugye van olyan, hogy normál, user defined, select preset, create preset, edit preset, hát mivel nekünk egyedi akunk van, abban az értelemben, ami most nekünk van, user definedbe megyek, és itt ugye kiválasztjuk az akku kémiáját, ugye van itt olyan, hogy OPZ, OPZV, zselés, AGM, nekünk lítium akunk van, azon belül vasfoszfát konkrétan. Leokézom. Remote mode, on-off, gyakorlatilag ez marad így a on-off-ba, nincs akkukommunikációnk. Ahhoz, hogy akkukommunikációt tudjunk kezdeményezni, ahhoz szükségünk lesz egy Serbo GX nevezetű kis kiegészítőre, és azon keresztül tudnánk a kommunikációt megoldani, mivel nekem nem áll rendelkezésemre ilyenem, éppen ezért úgy fogjuk működni, mint egy sima, egyszerű buta akkumulátort per pillanat. Itt még ugye lehetőségünk van az Expert módot bekapcsolni. Nézzük, hogy mi történik, hogyha ezt bekapcsoljuk, ugye akkor sokkal több opciónk van. Kapásból itt van a Shutdown on Low-szok, tehát mikor kapcsoljon ki a készülék, ez jelen esetben 10%. Visszaindulás 20%-os töltöttségnél, ugye arra gondol, fel kell a nap, és akkor majd elkezd majd töltődni menet közben. Van dinamikus kikapcsolás, tehát dynamic cutoff, ezt ugye engedélyezni lehet. Itt arra gondol egyébként a gyártó, hogy ha elindítunk egy nagy fogyasztót, és elég nagy feszültségesésünk lesz, az még nem azt jelenti, hogy az akunk az le van merülve, csak egy nagyobb feszültségesés történt. Ergo itt be tudjuk állítani azt, hogy mi az a feszültségesés, ami már valóban problémás, és hogy hol induljon újra a készülék természetesen. Sustain voltage-ot hagyjuk úgy 50 volton, ami nekünk nagyon fontos, az abszorpciós töltés, az nekünk fontos, tehát ezt meg kell adjuk. Esetemben ugye 55,5 voltra szoktam állítani, most akkor ezt 55, hát azt mondom, hogy 4-re teszem. Csepptöltést azt 55,3-ra. Ugye
kiegyenlítő töltést, hát azt csak berakjuk most 55 voltra, nem használunk ilyet, de csak legyen valami beállítás. Storage voltage, tárolási feszültség, hát maradjon csak 52.8, úgyse fogjuk használni. Rebulk voltage offset 2,8 volt. Itt megmondom őszintén, nem tudom, hogy mire gondoljak, de szerintem meg vagyunk nélküle is. Abszorciós idő, adaptív. Hát maradjunk annyiba, hogy én kikapcsolom ezt az expert módot, hogy egyszerűbb legyen a dolog. Tehát ugye ugyanúgy meg kellett adjuk attól függetlenül a feszültségeket, hogy mennyire töltsünk. Következő lépés, nem expert módba, az egalization, hát disable-re van téve, de természetesen azonnal indíthatnánk. Hát ez targoncalkú esetén érvényes csak, és ami még itt nekünk van, az a hőmérséklet kompenzáció mínusz 64,8 mV per Celsius. Hát ez maradjon is így, és love temperature cutoff, disable, hát fűtött helyiségben vagyunk, tehát ez bennünket megint nem érint. Solar PV Optimization és Partial Shading Detection, tehát ilyen árnyékdetektálást tud készíteni. Nem tudom, hogy itt vajon mire gondol, de azt ajánlja, hogy ez legyen bekapcsolva. PV Trackers Name, itt el tudjuk nevezni a stringjeinket, Solar 1, Solar 2-ről bármi másra, tehát mit tudom én, rákattintunk Solar 1, hát nem maradjunk csak Solar 1. Hát megadhatnám neki nyilvánvalóan azt, hogy nagy feszültség, kis feszültség, stb. El lehet választani, hogy melyik mit csinál gyakorlatilag. Hát az embernek nagyon sok van, akkor már ugye könnyű vele gazdálkodni, és PV Trackers Visibility, Solar 1, Solar 2 be van kapcsolva, igen nyugodtan látszódjon. Inverter, itt tudjuk megadni azt, hogy mennyi legyen a kimenő feszültségünk, és itt van az opció arra, hogy legyen-e penrelénk, vagy ne legyen. Be van x-elve, tehát be van kapcsolva, legyen penrelénk, az kell. Relay Mode. Hát itt ugye elég sok minden közül tudunk választani. Itt van ilyen, hogy riasztásra, manuális vezérlésbe, ha az inverter megy, ha alacsony a feszültség, ha működik a ventilátor, ha tölt, ha a generátorral van, tehát itt mindent is be lehet állítani. Relay módokkal most nem fogunk foglalkozni, maradjunk csak a invertingbe, de itt arra utal egyébként, hogy ugye mikor legyen meghúzva relay, és mikor legyen nem meghúzva relay. AUX input. Jelen esetben Unused mind a kettő, de természetesen itt is tudnánk választani, hogy AC-in Connect, Safety Switch, stb. Tehát most jelen pillanatban ez még minket nem érint megint csak. Display. Itt tudjuk kiválasztani, hogy a készülék kijelzője folyamatosan működjön, vagy csak bizonyos esetekben működjön. Hát van Always Off, Always On, Automatic. Én azt mondom, hogy Always On legyen, tehát maradjon csak úgy, ahogy van. Ki tudjuk választani természetesen azt is, hogy Celsius vagy Fahrenheitbe szeretnénk látni a hőmérséklet adatokat. Jó lesz a Celsius. AC Input Control, na ez már egy kicsit érdekesebb beállítás, ami fontos is lesz számunkra. Egyből van itt egy ilyen, hogy Conditional AC Input Connection, tehát magyarán mondva, ha én ezt bekapcsolom, ez lesz az SBU módunk. Tehát ebben az esetben hiába rendelkezésre áll a hálózat, csak akkor fogjuk azt használni, hogyha lemerült az akku. AC Input Connect Based on Load, tehát ugye terhelés függően is tudunk megadni dolgokat. Itt arra gondol alapvetően, hogyha például ezt most bekapcsolom, akkor ha 4800 wattot meghaladó terhelés kerül az inverterre, akkor átvált hálózatra. Ugye itt megvan adva nekünk egy kis késleltetés is, 10 szekundumot vár, és alapvetően, hogyha 1200 watt alá csökken a felvett teljesítmény, akkor visszaáll akus napelemes üzemmódra. Természetesen itt is megvan a késleltetés, tehát itt 1 percre van beállítva. Hát mi ezt most nem fogjuk használni, de van ilyen opció. Természetesen meg lehet adni ilyet is, hogy battery condition, ha 30% alá csökkent a töltöttsége az akunknak, feszültségre is meg tudjuk adni itt is a késleltetést, tehát rengeteg beállítás van egyébként, ami az előző készülékeknél nem volt konkrétan. Disconnect AC Input On Battery Voltage, tehát itt meg tudjuk adni, hogy mikor csatlakozzon le a hálózatról, tehát töltés közben, elért feszültségkor,
elért töltöttségkor, tehát itt is mi tudjuk kiválasztani, mert ugye, hogyha oda megyek, hogy stock prices, akkor onnantól kezdve itt akkor már százalékba adom meg a dolgot, de hogyha azt mondom neki, hogy battery voltage, akkor visszatérünk feszültségre például. Hát most ezt nem fogjuk per pillanat használni, tehát jelen esetben mi most ezt kikapcsoljuk, kimondottan, most így az első indításon mi tesztelni szeretnénk a készüléket. SS Energy Storage System konkrétan, na ez egy nagyon érdekes menüpont, és fontos is számunkra. Ha ide bemegyünk a módok közé, itt van olyan, hogy Optimized with Battery Life, Optimized without Battery Life, Keep Batteries Charged On, és External Control. Az Optimized with Battery Life, ugye itt ebbe az esetben a napelem tölti az akut, és ugye ami energiát eltettünk, úgymond az akuba, azt fel tudjuk használni később, amikor már nem süt a nap. Optimized without battery life, ugye itt ugyanaz a szöveg van leírva, de mégis egy picivel másabb, tehát itt is a napelem tölti az akut, és használjuk az akut is. Keep batteries charged, na itt ez a tartsd feltöltve az akukat, ez az a dolog, amikor úgymond megengedtük azt, hogy hálózatról is töltődjön az aku, és legyen mindig feltöltve, arra az esetre, ha esetleg áramszünet lenne. Természetesen ugye a napelemet fogja előnybe részesíteni minden esetben, és csak akkor tölt hálózatról, hogyha valóban szükség van rá, tehát ha már a napelem nem áll rendelkezésre, és tölteni kell az akut. External Control, az pedig len külső vezérléssel megoldva a dolgot, gondolok itt arra, hogy több készülék össze van kötve, stb., vagy esetleg hozzákötöttünk egy másik készüléket, egy jelen esetben ezt még kipróbálni se tudjuk, viszont ezeket a többi dolgokat fogjuk tudni ellenőrizni, és most így hagyjuk a Keep Batteries Charged-et, ugyanis ez lesz úgymond a kiegészítő módunk, amikor nem az akut fogjuk használni, hanem a hálózatot és a rendelkezésre álló napenergiát. Tehát így is hagyjuk a dolgot. Minimum discharge-ok 60%, nyilván ugye ezt is meg tudjuk változtatni, de most maradjon ez csak így 60%-on. System menüben itt van a System Configuration, azaz standalone-ra van téve. Itt tudjuk azt megadni, hogy egyedüli készülékről beszélünk, vagy több darab készülék van összekötve. Nagyon fontos, párhuzamosan nem lehet kötni, viszont 3 fázisra lehet kötni. Tehát ha bemegyek itt az opciókba, akkor ott van standalone, hogy egyedül van, egy fázis ugye, és van olyan, hogy 3-phase clockwise, és 3-phase counterclockwise. Tehát itt magát a fázis sorrendet tudjuk megváltoztatni egy opció megváltoztatásával. Tehát felcserél, valamelyik 2 fázist felcserél lényegébe, jobbra forgó, balra forgó lényegébe lefordítva magyarra. Prevent CAN Network is Landing engedélyezve van. Number of inverters in the system, hát természetesen egy inverterünk van. Continue with missing phase. Hát nem tudom, itt valószínűleg a hálózat oldalra gondolhat, hogy ha esetleg a 3 fázis közül elmegyen egy fázis, akkor is működjenek tovább a készülékek, bár hát úgyis idézőjelbe UPS szigetüzemben fog tovább menni, szóval nem értem ezt az opciót. Vannak itt azért nagyon sok mindenek. Most, hogy meg vagyunk itt a beállításokkal, felkapcsolhatjuk a napelem oldalt is. Hadd nézzük, hogy mi történik akkor, hogyha itt bekapcsolom a napelem oldalt. Természetesen elkezdi tölteni itt nekünk az akut. Nem nagyon sok híja van neki, látható fel is ugrott egy ilyen, hát rendesen felszaladt. 90-100 amperre, de nagyon gyorsan vissza is fog esni, ugyanis az akunk az tele van. Tudjuk, hogy van penrelénk, ugyanis a beállításokban engedélyeztük a penrelét, na de mérjük is le. Hát mi van, ha valóságban nincs? Tehát mérek egyet a védő és a nulla között, és nullát mérek valóban. Na mérjünk akkor egyet a fázis és a védő között, és ott van, hogy 229-230 volt, tehát valóban van penrelénk. A készülék saját bevallása szerint 0,3 ampere teszik, jelen pillanatban csak akku áll rendelkezésre, tehát le vannak kapcsolva a napelem oldalunk, hálózat oldal jelen van, de nincs felkapcsolva a biztosítékunk, és a valós mért érték az 0,48 ampere. Hát nem tudom, hogy most kicsal a készülék, vagy az ampermérőm, és az egy másik tény, hogy nem fogunk itt 5 watton összeveszni, de én egy picivel többet mérek. Nézzük meg, mi történik, ha felkapcsolom a napelem oldalt. Akkor hogy változik meg a dolog.
Itt azt látjuk egyébként, hogy elkezdett akut tölteni, ilyen majdnem 1,5 amperrel. Ő 1,8-nak mondja, most már viszont leesett 0,7-re, 0,9-re. Nézzük akkor, ha adok hálózatot, akkor mi történik. Most csatlakozott össze, tehát az inverter azt állítja, hogy itt ilyen 8 és 12 watt között teszik. Hát nézzük, hogy mi a mértértékünk, 13 volt körül van. Itt mennyi? Itt is 13 watt körül ugrandozik. Jó, akkor a pár watt eltérés ilyen alacsony értéknél itt is megvan, viszont valóban a hálózat irányából nincs nagy felvétel, tehát ebben azért megegyezhetünk, és ami még nagyon-nagyon fontos, látható, hogy 0,22 amper mindösszesen, amiben megyen. Nézzük meg itt is. 0,22 amper. Tehát a többi készülékkel ellentétben azt lehet megállapítani, ennél a készüléknél nincs meddő. Most el fogom indítani az olajradiátoromat 1400 watttal, és amint azt látjuk, a hálózatot meg is rántotta 1400-zal, és szépen csendben elkezdi ledolgozni, tehát elkezdett működni a napelem oldal, de nagyon-nagyon lassan egyébként. Itt is ugyanazt látjuk egyébként, P pozitívban vagyunk, arról az inverterről kapjuk a megtáplálást, ha visszarugás történik, meg fog állni 8-as kóddal, hidd el. Szépen működik a dolog, már csak 360 watt jön a hálózat irányából. 400 watt körül, 200, elég lomhán kezdi el így a ledolgozást, de szépen csendbe emeli a munkapontot, és immáron elértük azt a dolgot, hogy már alig 26 watt jön a hálózat irányából, és itt is valóban annyi, tehát már helyesen mérnek a műszerek, nagyon örvendek egyébként, hogy valami kis konzisztenciát tudunk így összevetni, hogy a belső mérőke és 2 külső mérőke által is nagyon hasonló eredményeket tudunk mérni, 1-2-3 watt eltéréssel. Tehát most jól működik a rendszerünk. Nézzük meg akkor, hogy mi történik, ha én most kikapcsolom az olajradiátoromat. Mutatom itt akkor, hogy esetleg ha valami nagyon csúnya történne, de nem történt csúnya. Azt vettem észre, hogy ahogy leállítottam az olajradiátort, nem visszarúgott a hálózat irányába, hanem még terhelte a hálózatot nagyobb teljesítménnyel. Ezt érdekes volt látni, csináljuk csak ezt újból. Tehát most újra bekapcsoltam az olajradiátoromat, és most megint elkezdte a ledolgozást. 1100 wattnál jár, tehát nagyon-nagyon lomhán fog hozzá, de elkezdi egyébként attól függetlenül. Már 1000 wattnál járunk, és szépen, ügyesen dolgozza lefele. ...700 watt. Az inverternek hangját alig lehet hallani. A másik inverter duruzsol mellettem egyébként. Nagyon óvatosan csinálja a dolgot, nem kapkodj el egyáltalán, hogy ja Istenem, gyorsan menjünk le nullára, vagy még többre. Ugye itt kettős konverzióról nem beszélünk, a lényeg az, hogy vesz valamennyit a hálózatból, vesz valamennyit a napelem oldalból, és a kimenetünk az stabil 1450 watt. Már 300 wattnál járunk. 200. 191 watt, 44 watt, 18 watt, 8 watt. Nagyon érdekes maga a kiegészítés. Na de most akkor állítsuk meg újból. Hadd lássuk, hogy itt valami különleges dolog történik-e, vagy nem. Visszarugásra gondolok, ugye?
És megint azt csinálta, hogy mikor megállítottam a fogyasztót, ő beterhelte a hálózatot. Nagyon tetszik a dolog. Na most akkor adjunk neki egy 2,4 kW-os fogyasztót. Látható, hogy most megint megterheltük rendesen az invertert. Most 2 kW jön belőle. És szép lassan kezdi el a napelem oldalt üzemeltetni. Tehát olyan szép lassan emelkedik az amper, hogy már nekem nagyon-nagyon lassúnak tűnik, hogy miért kell ennyit gondolkozni rajta. De alapvetően, hogyha ezzel a módszerrel megoldható az, hogy ne tápláljon be, ne rúgjon vissza, akkor felőlem nagyon jó. Márpedig len szépen csendbe csökkenti, wattról wattra csökkenti a hálózatból vételezettet, a kimenetünk az pedig len ugye stabil. Tehát szépen emelkedik a napelemből érkező teljesítmény. Ezzel 400-nál járunk. Na, erre most kíváncsi leszek egyébként, hogy a 2400 wattról meg tud-e állni anélkül, hogy ledugjuk azt az invertert onnan a falról. Olyan itt is terelést fog rá tenni? Még alig dolgozik egyébként, csak a PV1 dolgozik. A PV2-t nem is fogta hadra egyáltalán, pedig jelen van az is, és tudna dolgozni. Alapvetően egy ilyen 29 watt, 28 watt érkezik mindösszesen a PV2-ből. Még 1 kW-ot, 800-at. Szépen csendbe dolgozza lefele. Hát nem kapkodj el, maradjunk annyiba. Csak szépen, nyugodtan, komódosan. Akuból ugye nem nagyon használunk, azt láthatjuk, hogy csak a napelem oldal, ami dolgozik, és a hálózat oldal, ami dolgozik. $500-nál járunk. 400. Hát dolgozz már le, meddig várjunk. 280. 100 watt. 17 watt, 14 watt. Jó, és egy stabil 20 pár, 10-20 pár watttal folyamatosan fogyasztunk a hálózat irányából is, és a 2400 wattunk az itten szépen elmegyen ezen konnektor irányába. De mi történik, ha most én ezt hirtelen megállítom? Ez itt az igazi kérdés. Na akkor remélem, hogy minden fókuszban van, megállítom. Hát semmi nem történt konkrétan. Nem történt visszarugás, nem történt semmi. Tetszik. Azért ez nem egy ilyen rossz motyó. Na most akkor azt mondom, hogy kicsit hasznosítsuk jobban ezeket a dolgokat, úgyhogy a Energy Storage módba átállítjuk ezt a dolgot. Optimized with Battery Life. Oké. Itt kilépünk. És nézzük meg, hogy most mi történik, amikor elindítok egy fogyasztót. Tehát a hálózat rendelkezésre áll, amint az látható. Elindítom az 1400 wattost, és így kapásból az akuhoz nyúlt, és a napelemhez, és a hálózatot nem bántja. És ott van 1400 watt a kimenőnk. Most megállítom. Nem történt semmi probléma. Újra bekapcsolom. Elsődlegesen a napelem oldalt és az akut használja. Feljebb kapcsolok egyel. Itt már azért megyen a munkapontkeresés nagyon szépen. Nézzük, csak itt lekapcsolom újra. És akkor most felkapcsolom a kisebbik fokozatot. Nagyobbik fokozatot. Minden további nélkül szépen teszi a dolgát. És jelen van a hálózat is. De ameddig van napelem, addig nem bántja a hálózat oldalt. Nézzük meg, hogyha lekapcsolom a napelem oldalt, és most ugye akku áll rendelkezésre, és hálózat. Hogy ebben az esetben mi történik.
Most elindítom az 1400 wattot. Az akut kezdi el használni, és a hálózatot nem bántja. Feljebb kapcsolok egyel. 2400 watt hálózatból alig vételezünk egy pár wattot. Akkor oldalunk az merül rendesen mondjuk. Megállítom, nincs visszarúgás, nincs probléma. Hát ez tökéletesen működik alapvetően, és még nem kértünk szigetüzemmódot, tehát a relénk per pillanat meg van húzva. Állítsunk be akkor egy olyat itt a Storage Systembe, hogy Optimized Without Battery. Elküldjük neki. És most megcsinálom ugyanezt a procedurát. 1400 watt. 2400 watt. Minden további nélkül. Nincs visszarúgás, nincs probléma. A hálózat jelen van folyamatosan. Most adok napelemet. Ugye most elkezdtünk egyébként akut tölteni. Tehát pillanat alatt megtalálja a munkapontot, ha nem kiegészítő módban vagyunk. Nagyon-nagyon fontos. Egyből itt van a 3 kW, már csak 2,4, ugye nem sok hiányzik az akuból. De most akkor ráindítok egy fogyasztót is menet közben. És akkor nézzük itt a munkapontokat. Azon minutumban gyakorlatilag a munkapont el is kezd menni szépen gyönyörűségesen, és kihasználjuk a napelem oldalt rendesen. És most jött egy felleg, hogy játszodjon velünk egy kicsit, és akkor a mutatókat itten billegteti. Most megállítom. Nincs visszarúgás, nincs probléma. Tökéletesen működik. Lehet ilyet csinálni, hogy nem kettős konverziós, és tökéletesen működik? Hát láttunk már ilyet egyébként, de nagyon ritka alapvetően. Nézzünk egy másik módot, amire még kíváncsi vagyok. Van nekünk egy olyan AC Input Control nevezetű valamink, hogy Conditional AC Input Connection. Ezt most engedélyeztem. És most elindítom szépen a fogyasztómat. Hozzányúlt a hálózathoz egy kicsit, és a napelemhez. Megállítom. Nincs probléma. Újra bekapcsolom. Megint megállítom. Hát egyszerűen nem tud összezavarni. Figyeld meg, nem tud összezavarni egyszerűen. Elindítom. Megállítom. Elindítom. Megállítom. Hibátlanul teszi a dolgát. Hoztam ide egy pár darab kis eszközt, hogy egy kis akus túlterhelést csináljunk. Tehát jelen pillanatban nem áll rendelkezésre napelem, és hálózat sem. Csak az akura fog tudni támaszkodni a készülék. Amit meg kell ugye jegyezni az az, hogy a készülék 6000 voltamperes, de 5300 watt, amivel folyamatosan lehet terhelni. Nézzük meg, hogy mi történik, hogyha túlterhelem. Ugyanis van egy olyan opció, hogy pár percig sokkal nagyobb teljesítményt tud leadni, mint az 5300 watt. Nézzük, elindítom egyszer az egyik fogyasztómat. Kapásból járunk egy ilyen 2200 watt körül. Adunk neki egy hősüsit, meg mondjuk még egy hősüsit. Szépen ügyesen melegedünk. Ugye ezek ilyen kerámiák, amik elég lassan melegednek be. Tehát nem érik el a névleges teljesítményt azonnal. Szerintem ez 4300 watt körül már jók vagyunk. Adunk egy olajradiátort még pluszba. 6600 wattnál járunk. És egyébként 136 ampernél vagyunk, tehát a akku a szűk keresztmetszet. Nem is az inverter alapvetően. És akkor mielőtt még letiltana, adjunk neki még 2 kW-ot. Leesett a feszültségünk 200 voltra. Tehát bekorlátozott az inverter, magyarán mondva. Nem enged ki többet magán. 6700 watton vagyunk. Lekapcsolom ezt az egy fogyasztómat. És akkor így már jók vagyunk. Oké. Tehát akkor látjuk, hogy 6 kW-on túl lehet menni
lekapcsolom közben ezeket a fogyasztókat. Túléli, hogyha 6 kW-tól többel fogyasztunk, rosszabb esetben korlátozás alá esünk, azaz a 230 voltunk nem lesz 230 volt. Nagy általánosságban az szokott lenni, hogy letilt az inverter. Itt nem letiltott, csökkentette a feszültséget. Tetszik, határozottan tetszik a dolog, hogy inkább kevesebb feszültség, tehát kisebb teljesítmény megy ki, de nem letilt azonnal. Na akkor, lássuk a nagy ágyút. Mi a helyzet, ha egy kompresszort kell beindítani? Az este kellős közepén? Hadd nézzük. Ugye itt lesz nekünk a fontos, meg természetesen a képernyő sarkába, hogy mit ír ki még ott az alkalmazás. Elindult! De nem volt valami biztató. Hát másodjára is arra matyul indult, és nem jöttem rá, hogy miért. Hát konkrétan még rajta van az olajradiátor 2,4 kW-on. A lényeg az, hogy bírja. Simán, minden gond nélkül. Hát azt a készüléket, illetve invertert, ami 2,4 kW mellett beindítja a kompresszort, hát én azt jónak szoktam nevezni alapvetően, és mindezt csak akuból csináltuk. Na nézzük akkor, hogyha adunk napelemet is, ugyanis süt a nap is menet közben. Most ugye a munkapontokat meg tudjuk figyelni, hogy felugrottak a mutatók hirtelen. Természetesen most ez a 2%-ot vissza fogja nekünk itt pótolni az akuba. De akár már menet közben is tudjuk megint terhelni. Tényleg, ha nézzük csak, hogyha most kiterhelem. Igen, a napelem oldal az konkrétan 3000 watt és nem több. Tudna többet kiszedni, mert egy picivel több napelem van rákötve stringenként, de ott a határ gyakorlatilag, hogy azt a 6000 körülit tartja meg, és többet akkor se vesz ki, bármennyire is szükség van a villanyra. Kicsit lejjebb kapcsolok. Jó. Tehát a napelem oldal is rendben van. Nem tudott túl terhelni, ugyanis bekorlátozza magát. Ettől függetlenül nem javaslom, hogy túl sokkal több napelemet kössünk 3 kW-nál egy stringre. Valamennyivel több mehet rá, mert azt látom, hogy elbírta mindenféle gond nélkül egyébként. Nyilván teljesen más kérdés az, amikor egész nap 6 kW-tal akarnál fogyasztani, de annyival nem tudsz, ugyanis 5300 watt a maximum leírás szerint, ami folyamatos természetesen. Jó. Nagyon szépek egyébként a munkapontok, amint azt látjuk, szépen játszik itt az árnyék is, és a feszültségek nem ugrálnak egyáltalán. Ahogy látom, ilyen 320 volt körül van a PV1-es, a PV2-es, 225 volt környéke. De egyébként ezt itt is meg tudjuk nézni a státuszba. Csak hogy konkrétan lássuk. Ott van Solar 2 230, Solar 1 332. Igen, hát azért itt leolvasási hibák lehetnek a nagy műszereken, de kis kerekítési hibák, most egy pár volt ide vagy oda, az nem, azt nem szoroz. Az a lényeg, hogy nagyon szépen tartja egyébként a munkapontot. Ez mindenféleképpen arra utal, hogy jó a készülék, és nekem egyre jobban tetszik. Elindítok egy töltést. Ugyebár ez egy hosszabb idejű folyamat lesz. Én egy ilyen körülbelül 16 amperre gondoltam, tehát ez a 3,6 kW forma. Hát van feszültségesésünk, az igaz, de hát most ez van. És megnézzük, hogy mennyire melegedik a készülék, mennyire hangos a készülék. Most ilyen vegyes üzemmódot fog kapni. Félig felhő, félig nap áll rendelkezésünkre, és egyúttal a hőkamerával is megvizsgálhatjuk. Ide bent a zajterhelés mondhatni, hát semmi. Hát a sárgához hasonlítom most a dolgot, mert azzal vagyok legjobban megszokva.
Szerintem a sárga üres járatba szokott ilyen zajterhelést adni, és itt most per pillanat ugye záporoznak kifele a wattórák. Mindjárt fogja majd mutatni nekünk. Az akut nem is használja mondhatni, teljesen napelemből megy. 3618 wattot indítunk útnak, 16 ampert. Hát ugye célba nem ér az összes, mert hát a kedves sárga hosszabbítónk az lecsippen belőle. De attól függetlenül nagyon szépen működik a rendszer. Na hagyjuk magára egy kicsit, és akkor meglátjuk, hogy mennyire melegedik át a készülék egy ilyen 1,5-2 óra múlva. Immáron már működünk egy körülbelül 1,5 órája, és nagyon szépen tartja magát a készülék, egy ilyen 33 fokos levegőt fúj ki. Látható, hogy alul szívja be a levegőt, fent fújja ki, tehát nem akar ellent mondani a fizikának. A meleg levegő felszáll, eresszük is, hogy felfele menjen, mindegy az, hogy merre fúj az a ventilátor. Viszont itt a készüléknél végig van egy szellőző hátul. Nem tettek ide a rásra semmi szivacsot feleslegesen, hogy itten akadályozza a levegőáramlást. Tehát sokkal kisebb fordulaton elég működni a ventilátornak, és így sem melegedik túl a készülék. Na mondjuk most csak félgőzzel megy, az is igaz, de alapvetően jól szellőzik. Összességében az inverter az összes ígéretét betartotta, tehát nagyon csendes, nagyon keveset fogyaszt, túltáblázható valamilyen szinten, nem sokkal azért, de azért 3 kW fölé mehetünk gyakorlatilag stringenként. Jól használja ki a napelem oldalt is, túl lehet terhelni, és ez nagyon-nagyon jól jön. Ahhoz képest, hogy 6 kVA-t ígért, hát azért bőven 6000 watt fölé hajtottam minden probléma nélkül, és még csak nem is siránkozott, hogy neki az sok lenne, vagy valami. Nyilvánvalóan azért be kell tartani a határokat, nem véletlen mondja a gyártó sem azt, hogy 6000 volt és 5300 watt. Hát tudják, hogy mit gyártottak, de azt is tudják egyébként, hogy a túlterheled, attól függetlenül itt nem lesz probléma, mert ez bírja gyakorlatilag azt az időintervallumot, amit megadtak egyébként. Nagyon köszönöm szépen a Fairwheel Kft-nek, hogy eljutatta hozzám a készüléket, és meg tudtuk nézni. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz. 2-3 hely még akadt talán. Túl sok azért már nincsen, szóval igyekezz. Következő videóig is, na csá!